Na szevasztok! Tarajos vagyok, és hát igen, egy kis kihagyás után jelentkezek, nem sokára Nero is. Nos igen, látjátok, ez elméletileg egy Gajiva váz. Egy Gajiva Elephant 105, ugye, ami nekem van, amiről láttátok a videót, a blokkiszedés. Nos, a helyzet az, hogy erről lesz majd egy videó. Neróval ketten mentünk el érte. Ugyan elvissza volt 300 km az út. Elvissza 300 km. Addig mutogatom, közben dumálok. Lesz erről videó. Majd Nerónak mondom, hogy tegye föl, csak ugye először mondom, hát én csinálom videót egy vázon mutatni milyen, azt utána mutatni a videót, amikor készült a kocsiba. Akkor ketten hülyéskedtünk. Nem tudom mennyi lett, szerintem azért egy jó 10-15 perces biztos lett a videó. Majd is meglátjátok, ha Nero feltölti. Ez egy Gajiva váz, a kerekek is jó állapotban vannak. Hála Isten nincsen, hát úgy nagyjából nincsen megrepedezve, de egész jó, 130, ugye 130 per 80, köti a 17, ugye. Azt hiszem az enyémem pedig 110 per 100-as, 18-as. Szóval ez brutálisan szélesebb. Na, nem szám. Bocsánat, félrenyeltem. Hát a központi teleszkóp az... Rossz tudja. Amúgy nem biztos a Gajiva Elephant váz, mert ugye ennek a váza, ez kocka alakú. Ezért viszont látjátok, hogy kör. Szóval igen, ez kocka váz, az kör. Nem tudom, majd lesz valami. Annyi igazából az első kerék is egész jó állapotban, az ugyanaz, mint ami a Gajiván van. A tárcsa az viszont az nagyon romagy. Nem Ágyina! Na, nézzétek ezt a tantát. Meg a Johnny. A napágyamon. Mint a lasztiuk. Na mindegy. Annyi, hogy igen, a tárcsa az romagy állapotban van, de minden nem számít. Ja, meg... Szóval annyi baj van az egésznek, hogy gyorsan megmozgatom, az a baj most így nem jó, de látjátok valamányát talán, hogy amikor balra megy a kormány, akkor kerék még jobbra. Lötyög. Annyira rohadt hosszú villák vannak rajta, hogy lötyög az egész. Azt ugye meg kéne oldani, a Neróval akarunk beletenni egy 4 ütemű vagy valamilyen blokkot, hogy lehessen azért hajtani. Igen, kaptam hozzá, mi ez? Motoplat gyújtás, bocsánat, nem fókuszál. Motoplat gyújtás, ez viszont rohadt jó, remélem jó is, már viszont egyszer nekem a Gajiván ezt elvasztam elég rendesen. Azt hittem, hogy kiterkedhetős a kábel. Hát soha nem volt még ilyen motorom, hát mondom, mert itt valahol meg volt égve a kábel, mondom, cseréljük ki. Hát igen, nem gondolkoztam azon, hogy vele van építve. És itt kitörtem. Kiszabtam az egészet. 20 000 forint, nem is Magyarországon tudták nekem beszerezni. Szóval rohadt ritka az ilyen, rohadt drága. Ezt el is rakom tartani, csak én nem vettem le. Nem ilyen színű volt a váz, hanem fullosan olyan fehér. De mondom, volt itthon festékem. Mondom, akkor már lefújjon, ne rozsdásodjon. Az ülése az jó. Hátsó fék. Jó, csodálom. Új lánc. És hát ezt rosszabb tudja, milyen fogaskerék van rajta, ányas is, meg minden, de kicsit olyan, mintha már kopott lenne, de jó, az még innen új lánc van rajta, kerekek jó, kormány, váz, végülis csak egy blokk kell bele, meg egy tank. Van hozzá egy tankom, de azt viszont ideiglenesen ráraktam a Simpsonra, arra majd fénykép lesz, a tocsmány, de kilukadt a tankja a Simpsonnak. Úgyhogy muszáj volt rátenni egy másikat. Más nem tudok mondani. Kaptam hozzá egy sárhányót, ugye, amit le lehet szedve. Ugye, ma meglátjátok a videóba, viszont még mik vannak hozzá. Mutatjuk egyáltalán? Szerintem nem. Kaptam hozzá egy sárhányót, egy kipufogó dobot, egy hátsót, ami a Yamaha DT, a tank is Yamaha DT.
egy maga kipufogó részt. Ja, meg hátul volt egy ilyen csőr hátrafele, egy ilyen farokidom, véleség, ami felfele állt az égnek. Szóval ennyi igazából az egész, a több videót majd látni fogjátok, Nerónak szólok is, hogy töltse fel. Más nem tudok mutatni. Ennyi. Akkor majd találkozunk a közelebbi videóba. Ja, és igen, meg lett a kocsi oksim, kocsim is lett, arról is majd csinálunk egy külön videót Neróval. De majd akkor a közelebbi videóba. Szavaztok!